Nem érve ki. Na jó, azt nem kap. Az a boki jön, azt mondja. De elfe. Vagy élem, mikor Record those to the phone? Voltak egy délután. Anyám voltak, hogy... Erdős, mit adnak nekik? Magyarul. Magyarul. Gyere ide. Na. Gyere. Gyere ide. Szóval jó tőrtem még föl is nyalja a izokra. Annyira szeretik. Várj meg. Gyere ide. Gyere. Good job. Gyere ide. Finish.